Hogy tekint vissza aktív időszakára egy 16 éve tiszta korábbi alkoholista? Milyen nehézségeken ment keresztül, és mi vezetett oda, hogy teljesen kilátástalan helyzetbe került, és hogy tért rá a gyógyulás útjára? A mai adásunkban a Száraz November kezdeményezéshez kapcsolódóan ezekről a kérdésekről fogunk beszélgetni. Ez pedig itt a 112 Hz, a Budapesti Orvostan Hallgatók Egyesületének a podcast műsora. Sok szeretettel köszöntöm a nézőket és a hallgatókat, engem Szűcs Mártonnak hívnak, és most a Száraz Novemberhez kapcsolódóan 2 adást is készítünk. Az elsőben egy olyan ember a vendégem, aki korábban alkoholizmusban szenvedett, ő Sett Zoltán, akit nagyon sok szeretettel köszöntök itt, és köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm én is. Az első kérdésem az lenne, hogy talán így a történetet a legelején kezdjük, hogy mielőtt téged fogságba ejtett az alkohol, előtte milyen életed volt, illetve most így visszagondolva látsz egy olyan pontot, ami elindított az alkohol irányába? Hát így átlagos gyerekkorom volt, tulajdonképpen, ha lehet így mondani. Azzal a különbséggel, hogy engem ők befogadtak, és a nevelőszüleim kicsapongó életet éltek. Legfőképp a nevelőapám, aki maga is igen sok mennyiséget folyt, vagy nagy mennyiségben fogyasztott alkoholt. Szóval az egész ott kezdődött tulajdonképpen, hogy ugye rettentő nagy társasági életet éltek, mármint családi vonalon, és legfőképp nyaranta kerti partikat szerveztek a kertbe, és hát ott nagy mennyiségben fogyott az alkohol, leginkább a fröccs, és én még nagyon kisgyerek voltam, és imádtam a fröccsnek a habját, és állandóan én készítettem sok habbal, és mindig megengedték, hogy leszűrcsöljem róla. Aztán a későbbiekben persze bele is kortyoltam. Tulajdonképpen olyan vészesen nagy dolog nem történt belőle, mert nem is vették észre egyrészt, legalábbis nem szóltak. De hogy olyan különösebb bajom nem volt még akkor tőle, kis fejfájás, kis gyomorfájdalom, de megúsztam ennyivel. Aztán a későbbiek során ugye volt az a szembesülésem, amikor elhívtak házi buliba, és nem mertem vegyülni az emberekkel. Csúnyának tartottam magam. Nagyon patanásos arcú voltam, és az önértékelésem a békaséggel aft volt. És a társaim, vagy a barátaim javaslatára fogyasztottam először. Úgy direkt ezzel a célzattal, hogy átlépjem a saját árnyékon. És ez nagyon jól bevált, ugye? Ez már tulajdonképpen ugrottunk egy jó nagyot, mert ez már középiskolában volt. Általános iskolában még ezt az önértékelési problémáimat el tudtam fedni azzal, hogy sportokba menekültem, szóval minden napra jutott egy kis valamilyen sport. Nagyon sokrétű labdajátékokat, meg szertorna, meg középtávfutás, szóval mindenféle sportot kipróbáltam. Aztán középiskolába kerülve ugye ezek elmaradtak, mondván, hogy sok a tanulnivaló, persze tanulni nem tanultam, de indoknak jó volt. Ugye aztán jöttek a buli meghívások, és akkor mind jobban és jobban belemerültem. Olyannyira, hogy tulajdonképpen az iskolát 4. év végén ott hagytam, és elmentem dolgozni. És egy olyan helyre kerültem, ahol 3 műszakban dolgoztam. Nagybátyáim voltak hát nem közvetlen munkatársaim, de a gyáron belül dolgoztak, és
és akkor ilyen formán be tudtam illeszkedni könnyen, de hát, hogy ott sem szakadt meg ez az alkohollal való viszonyom, mert hogy ott aztán még jobban elkezdtünk inni. Eleinte még ugye a műszak végén elmentünk együtt csörözni, egy-két üveggel meginni, persze aztán volt, mikor belelendültünk, de hogy ekkor sem volt még különösebb problémám az alkohollal. Nagyon korán bekerültem az addiktológiába 19 éves koromra, amikor is mondta az akkori orvosom, hogy nekem mindig is problémám lesz az alkohollal, hogyha így folytatom, ha csak bele nem halok, mert ugye az is benne van a pakliba, de hát én ezt nem nagyon vettem készpénznek, és különben is úgy voltam vele, hogy azok a könyvek, amikből ő tanulta, azok nem rólam írottak, úgyhogy vagy hogyha mégis igaz lenne, akkor én vagyok az a nem tudom hány százalék orvosi csoda, akire ez nem érvényes. Szóval igyekeztem minél hamarabb ki a kezelőhelyről, és hát tulajdonképpen az árujelentésen lévő utolsó mondatot azt én nagyon komolyan vettem, hogy a betegünk az intézményből gyógyultan távozott. Szinte ott folytattam mindent, ahol abba hagytam. Viszonylag hamar megnősültem, 20 és fél éves koromban, és jöttek a katonai évek, és hát a katonaság alatt is ugye, hát az buli volt végig a másfél-két év. Nem sokat változott a hozzáállásom, sőt, még jobban kivettem a részem. Aztán ugye miután leszereltem, elkezdődtek a munkás évek, és az én alkohol fogyasztásom is egyre csak nőtt és nőtt. Egyik munkahely jött a másik után, ugye, de mindig azért hagytam ott a munkahelyeimet, mert rettentő nagy egóm volt, és hogyha szembesítettek a problémámmal, az, hogyha azt mondták, hogy legközelebb ne ilyen állapotba gyere be, vagy legközelebb próbálj meg odafigyelni, hogy előtte délután ne rúgjál be nagyon, hogy akkor ne látszódjon másnap a munkába rajtad. Szóval rettentő nagy egóm volt, és akkor ott hagytam őket. Ekkor még úgy működött ez a dolog. Aztán, ahogy bekerültem a kórházba, másodjára is, elég súlyos állapotban, azért az ott megviselt. Óriási nagy szégyenérzet volt bennem, ugye, hogyha megyek ki a munkahelyre, akkor majd mit fognak szólni a kollégáim meg a főnököm. De aztán nem volt ebből olyan különösebb probléma, mert szerintem meg sem nézték a papíromat. Szóval bekerültem a második kezelésemre, és az már egy kicsit azért mélyebben érintett meg, de még mindig nem annyira, hogy én bármit is igyekeztem volna változtatni a dolgaimon. Ugye jött az első gyerek, aztán rövidesen a második gyerek is, de az én életvitelemen nem igazán változtattam. Rendesen elvégeztem a munkámat, és igyekeztem helytállni, de ugye akkora már az én állapotom is igencsak leromlott. Aztán egy orvosi vizsgálat alkalmával kiderült, hogy én velem született szívrendellenességem van, és hogy minek következtében nem végezhetek nehéz fizikai munkát, és hogy akkor itt rokkonstátuszba minősítettek vissza, és akkor elkezdtem magam nagyon sajnálni. Azaz, hogy még jobban, és még jobban belemerültem az italba. Ugye ez időt, tehát azért elég sokszor bekerültem a kórházba, már ekkor is,
és minden egyes alkalommal, ugye, amikor bekerültem, mindig fűt-fát ígértem, és mindig valamire hivatkozva ígéreteket tettem, hogy majd innentől kezdve majd megváltozik az én életem, majd ezen változtatok, most majd azon, most csak ezt iszok, most csak azt iszok, de hogy valamin mindig fennakadtam, és ezekből az ígéretekből csak ígéretek maradtak, mert hogy megvalósítani nem igazán tudtam ebből semmit, és az alkoholizmusom meg egyre mélyült csak. És hát egyik munkahely, ugye azt mondtam, egyik munkahely a másik után következett. Aztán egy idő után ugye, mivel hogy rokkantosítottak, már nem igazán tudtak engem felvenni sehol se, úgy csak fekete munkára. Hát az meg nem, egy olyan méltatlan környezetben kerültem, és nem igazán tetszett, de viszont az én alkoholizmusom miatt ugye muszáj volt valami pénzkeresési lehetősége. Meg a család miatt is, legfőképp ő miatt ugye kellett keresnem valamit, és mindig ilyen kisebb fekete munkákra el tudtam helyezkedni. És minden egyes alkalommal, amikor bekerültem ugye a kórházba, minden egyes alkalommal elmondták a nővérek, meg az orvosok is, hogy akárhányszor fogok visszakerülni, mind rosszabb és rosszabb lesz az én állapotom, mert hogy ez ilyen előre haladó az alkoholizmus, és rohadtul nem vettem komolyan őket. És még akkor sem, amikor olyan állapotba kerültem, amivel ugye szembesítettek már korábban. Nagyon jó kapcsolatom volt az ápolós személyzettel tulajdonképpen. Mindig segítettem nekik reggelente, aztán annak cserébe kaptam tőlük cigit, kávét, meg kis pótlékot, kajapótlékot. Szóval jól éreztem magam a kórházba. Azaz, hogy biztonságban. De hogy kijöttem a kórházból, mind rosszabb és rosszabb állapotba kerültem, ugye, ahogy már előrevetítették ezt nekem. De még akkor sem volt ez nekem elég, hogy valamit is változtassak ezen az életmódomon. Ugye aztán jöttek ilyen különféle állomások az életembe, hogy elköltöztünk egyik munkahely a másik után, de hogy az italozási szokásaim azok nem igazán változtak. Sőt, hát egyre mélyebbre és mélyebbre süllyedtem. Aztán elérkezett egy olyan pont az életemben, amikor már nem láttam semmiféle kiutat, és akkor úgy próbáltam véget vetni az életemnek, hogy gyógyszert adagoltam túl magam, és arra ittam rá. De hát nem igazán sikerült ez sem, hál' Istennek, most már ezt kell, hogy mondjam. Mert másnap fölébredtem, és rettető módon szégyeltem, és okoltam magam, hogy lettek ilyen hülye, hogy még normálisan meghalni se tudok. Hát kétszer volt ilyen az életemben, amikor így éreztem magam, és borzasztó volt azt hallani, amikor bejöttek a kórházba, ugye a üzenetátadásra az akkori anonim csoportoknak a képviselői, és akkor ők is elmondták az életüket, és ők is mindannyiszor beszámoltak erről, hogy ők is elérkeztek az életük folyamán egy olyan pontra, amikor olyannyira kilátástalannak érezték az életüket, hogy azon már a halál változtathatott volna. De hogy hál' Istennek nekem ugye nem sikerült, de viszont akkor elmondták mindannyiszor, hogy még lehet az életemben olyan csoda, történhet az életemben olyan csoda, amire most nem is számítok, és én akkor legszívesebben a pokolba kívántam őket, mert nagyon nem tudtam azonosulni ezzel a hozzáállásukkal.
És a családod, bocsánat, hogy közbevágok, igen. A családod, vagy például főleg a feleséged, ő hogy élte meg ezt az időszakot, hiszen említetted, hogy ő korán megházasodtatok, igen, tehát igen. már az elejétől kezdve ott volt melletted. Hát nehezen. Ugye a lányaim is nagyon nehezen élték meg, de ennek ellenére nem rakták ki a szülőmet. Aztán viszont elérkezett ez a pont, amikor megelégelték ezt, ugye. 25 év aktív időszakom után, és akkor azt mondták, hogy eddig és nem tovább, hogy akkor innentől kezdve éljem meg ugye az életem, ahogy én akarom, de hogy ők nem asszisztálnak az én lassú öngyilkosságomhoz. És akkor kértem egy pár nap haladékot, hogy rendezzem a soraimat, a gondolataimat, de én akkor egyáltalán nem voltam abban az állapotban, hogy én bármit is tervezhettem volna, vagy elgondolkoztattam volna a múlton, vagy akár a jelenemen, mikor azt se tudtam, hogy a következő percben mit fogok csinálni, vagy hogy mit nem, mert hogy olyan állapotba kerültem már, hogy nagyon rossz árnyéka voltam már a régi árnyékomnak is. És akkor egy ilyen, hát szóval, hogy haladékot kaptam, és egyszer javasolták, hogy menjek el egy anonim közösségbe, hát ha ott a koszon kívül más is rám ragad. Azt már tudták, hogy kórházba nem küldenek, ugye, mert azt tudták, hogy ott tünetmentesítenek, kijövök, és szinte ugyanott folytatom, ahol abba hagytam. És akkor itt hát ha valami változik. Én meg úgy voltam vele, hogy oké, elmegyek az ő kedvükért, persze, nagy kegyesen, és hát ha majd megfeledkeznek arról, hogy én hol járok egy idő után, és akkor majd talán ott tudom folytatni a kisded játékaimat, ahol ugye abba hagytam. De aztán csak nem így lett. Elmentem gyűlésre is, hát nagyon nem tetszett. Nem tetszett, mert mint egy élőtükröt tartottak elém, és ezt nagy szégyenkezve hallgattam a társaimat, akik ott az életükről és a dolgaikról meséltek. És nagyon rossz volt hallani, mint hogyha az én életemet mondták volna el, a saját magukra vetítve, és borzasztó volt. Még felismerült bennem, hogy ők csak fizetett színészek, és majd biztos eljátszanak egy szerepet. De hogy nem így volt, mert hogy nem csak a férfiak, a nők is ugyanúgy elmondták ugyanazt, és ugyanazokra az érzésekről számoltak be, mint ami bennem is lejátszódott, és ez borzasztó volt. Aztán ugye elmentem a másodikra, harmadikra is nagy e-mailámmal még akkor, de azt utána meg szinte megváltozott minden. A hozzáállásomtól kezdve úgy minden kezdett változni, mert hogy ezek az emberek elkezdtek szeretni. És ez marha jó esőérzés volt nekem. Nagyon szeretetéhes voltam eddigre. Szeretett a családom, csak már féltek kimutatni a szeretetüket, és én nagyon ki voltam éhezve. És ezek az emberek meg elfogadtak olyannak, amilyen vagyok, ugye, a múltammal együtt, és ez nagyon jó esőérzés volt. És akkor ott maradtam közöttük. Kezdetben még, ugye ekkora már nem volt munkám, mindenhonnan kidolgoztam magam, és gőzerővel elkezdtem keresni a munkát, de hogy eleve olyan állapotban voltam, hogy megláttak az ajtóba, és akkor mindjárt mondták már, hogy köszönjük szépen, betelt. Mert hát lerít rólam, hogy valami nem oké velem. Hát háli állt belém a lélek még akkor. Szóval nagyon, nagyon fizikailag teljesen lerongyoltam magam.
És akkor elkezdtem közéjük járni, ezek közé az emberek közé, és nagyon jó érzés volt egyrészt az, hogy ők szerettek, elfogadtak olyannak, amilyen vagyok, és hogy egy közösségnek a tagjának mondhattam magam. Volt hova tartoznom, és ez nagyon-nagyon jó érzést kölcsönzött nekem. És ezen például hogy tudtál dolgozni, hogy benned már megvolt az akarat a változtatásra, de ahogy mondod... Nem, a kezdet-kezdetén nem volt semmi. Tehát amikor elmentél munkát keresni, akkor még nem volt meg ez a... Semmi, nem. Hát minden elképzelés nélkül próbáltam bármit is csinálni, meg olyan kemény elhatározás se volt bennem. Annyira fizikálisan teljesen le voltam rongyolva. Nagyon-nagyon rossz, meg mentális állapotban is olyan volt, hogy nem tudtam semmit se, oda koncentrálni se semmire. Nagyon hosszú idő volt az, amíg én ugye olyan állapotba tudtam hozni magam, hogy normálisan el tudjam magam látni, az otthoni feladatokat is el tudjam látni, hogy főzzek, mossak, takarítsak, vagy valamit otthon barkácsoljak. Szóval kis idő kellett, hogy össze tudjam szedni a gondolataimat, és mindezt úgy sikerült, hogy ugye mind többet és többet kezdtem el járni a közösségnek a gyűléseire. De akkor, ha jól értem, ezek szerint az első pár alkalomra nem is azért mentél el, hogy változtassál? Egyáltalán nem, sőt. És akkor ez fogod meg, hogy ott úgy fogadnak el téged, amilyen vagy? Amilyen vagyok, igen. Hogy olyannak fogadtak el, amilyen vagyok, a múltammal együtt. És nem az a kocsmai szint volt, tudod, amikor egymás túlhasogva mondjuk, én ezt is meldöngetve mondani, és akkor én ezt csináltam, meg azt csináltam, nem. Legmegdöbbentőbb az egész társaságban az őszinteség volt, amit nagyon nehezen tudtam megtanulni. Szinte ismeretlen fogalom volt. Ugye hát a 25 évem ugye az aktív időszakom arról szólt, hogy loptam, csaltam, hazudtam. És nem is az volt a gond, hogy másnak hazudtam, hanem hogy önmagamnak. És mondtad, hogy például amikor először bekerültél kórházba, akkor nagyon szégyelted magad, hogy ilyen helyzetbe kerültél. Ugyanakkor közben meg ugye nem változtattál ezen az életen, ez a kettősség, hogy bent szégyeled magad, kint folytatod ugyanazt az életet, ami előtte volt. Ez te vagy ez benned hogy működött? Vagy ezt hogy kell elképzelni? Amikor ittam, akkor ilyen gondok nem voltam, gondjaim nem voltak. Hogy nézek ki, meg mi történt előtte. Szóval ilyenekkel nem foglalkoztam akkor, amikor piáltam. És ugye azért rengetegszer kerültem be ez alatt a 25 év alatt kórházba, nagyon sok kezelésem volt, és egy pár kezelés után ugye arra is rájöttem, hogy tudom otthon tünetmentesíteni magam a gyógyszerekkel, és akkor mind többet és több gyógyszert kezdtem el raktározni, és ahol lehetséges volt, ott hozzá is jutottam. És hát ugye, hogyha gyógyszer, arra is rájöttem, hogyha ezekre a gyógyókra iszok, akkor még hamarabb elérem azt az állapotot, amit én kerestem. Ezeken a gyűléseken, most csak így az első pár alkalomra gondolok, amikor, ahogy említetted, úgy érezted, mintha egy tükröt tartottak volna eléd. Mennyi volt az idő, amikor elmondtad, hogy veled mi történt? Vagy az elején te inkább csak hallgattad, vagy te is odaálltál és elmondtad? Jó volt, hogy nem kellett beszélni magamról, hát meg sem tudtam szólalni. Szóval, hogy egyébként is olyan visszahúzódó, csöndes ember vagyok. Nem igazán kommunikáltam, éppen abból az önértékelésemből kifolyólag nem igazán kommunikáltam senkivel sem. Viszont a gyűlések előtt meg után ugye volt idő, amikor négy szem közt, vagy mit tudom, egy kisebb bandába verődve elkezdtünk beszélgetni. Ugye, és ezek nagyon jó alkalmak voltak arra, hogy egyes nehézségeimet el tudjam mondani.
a társainak, és mindek utána, előtte-utána tudtak a saját életükből merítve mondani megoldásokat, amit ha még nem is ugyanúgy szóról szóra, de hasonlóképpen kezdtem el a saját problémáimon, gondjaimon, feladataimon foglalkozni, vagy megoldani, sikerült. És ez jó érzés volt. Azért egy jó pár időnek el kellett teljen, hogy én ott is meg tudjak nyilvánulni nyilvánosság előtt. Aztán, ahogy én kialakítottam az én kis életemet, otthon ugye elmentek a feleségem, a lányok iskolába dolgozni, és akkor otthon maradtam a háztartási munkákkal, és mindenek utána elvégeztem, amit tudtam, utána elmentem ilyen egészségügyi sétára, gondosan kerülve ugye a kocsmákat, meg a régi játszótereket. És egy ilyen alkalmával találkoztam egy ismerőssel, aki a gyűlésekről volt ismerős, és akkor mondta, hogy nyílt egy irodájuk, ahol ilyen szenvedélybetegeken segítenek, segítenek, és hogy nem messze tőlünk, és hogy látogassam meg őket. És akkor ugye az időm azt kiadta, és akkor elmentem hozzájuk, és akkor ott ragadtam. És nagyon jó volt, mert ilyen kisebb javítási munkákat meg tudtam csinálni ugye náluk, meg ők megtanítottak számítógépen kommunikálni, vagy ténykedni, és kis idő után, egy év ez így telt el, és egy év után ugye azt mondták, hogy ha már úgyis itt tesz a fene, akkor elében toltak egy papírt, akkor ezután dolgozzak itt, és akkor nagyon megértem. Szóval, mint már említettem, hogy ugye elkezdtem járni a közösségbe, még akkor úgy bennem volt az, hogy elhelyezkedni valahol, de hogy egyáltalán nem voltam azon a szinten fizikálisan, meg mentálisan sem, hogy én bármi nemű munkát el tudjak látni. És ez nagyon jó első érzés volt, hogy olyan helyről kaptam megbízást, lehetőséget, ahonnan nem is vártam volna, mert ők tudtak mindenről, a viselt dolgaimról, a stikléjeimről. És akkor, amikor ez történt, amikor megijedtél ettől az ajánlattól, akkor kértél egy kis gondolkodási időt? Igen, vagy? Mondták, hogy nem kell aláírnom azonnal, aludjak rá egyet. És akkor másnap, amikor bementem, akkor csak annyit kérdeztem is, de hogy mégis mit kell csinálnom. Akkor csak annyit mondtak, hogy ne gondoljak semmi különösre, csak legyek én, legyek önmagam. És ez nagyon jó volt. Ez nagyon jó volt. Azt hittem, hogy marha jó lesz, marha könnyű lesz, de nem volt. Azért annyira nem volt könnyű. És akkor elkezdtünk iskolákba járni, és az aktív időszakomról, meg a felépülésemről kellett ilyen kis előadásokat tartani. És akkor szép lassan bele lendültem ebbe a műfajba is. Jó első érzés volt az, amikor bementünk egy méghasba, és amikor elkezdtem beszélni, akkor egy kis idő múltán ugye síri csönd volt a teremben, és ez nagyon jó első érzés volt, amikor ugye figyelem rám szegeződik, és valahol érdekli az ő sorsukat, az, hogy én mit műveltem, meg hogy másztam ki belőle. És ez érdekes, mert ugye a beszélgetés elejét azzal kezdted, hogy fiatal korodban, meg hát később se volt nagy az önértékelési tudatod. Most meg azt emeled ki, hogy az volt a jó, hogy mindenki rád figyelt. Jó leső érzés volt. Jó leső érzés volt. Igen, de szóval, hogy azért a kezdetén azért volt bennem para ezzel kapcsolatban is.
mert sosem tudtam, hogy milyen kérdéseket tesznek föl, és arra én hogy fogok reagálni. De aztán mindig nem tudom, úgy hozta a sors, hogy jó kérdéseket kaptam, és jó hangulatba teltek ezek az előadások, illetve az azt követő beszélgetések is. Igen, sokat jelentett az, hogy én ugye abba a programba kerültem, ahova bekerültem a közösségbe, és ez alatt az idő alatt azért rengeteg olyan dolgot tanultam, ami ugye tudtam fejlődni, le tudtam vetkőzni a gátlásaimat, illetve felül tudtam kerekedni ezeken a nehézségeken, és hát rengeteget segített ez nekem. És mikor volt az, amikor azt érezted, hogy na most már tényleg sinem vagyok, és kifelé megyek ebből a gödörből? Miket nem kérdezem? Nem tudom, talán az, amikor munkát kaptam. Azt hiszem az volt az a pont, amikor úgy éreztem, hogy jó úton járok. Igen, azt hiszem az volt. És akkor előtte még mindig az a bizonytalanság vagy kérdőjel volt, hogy igen. Nem tudom végül is, hogy mi lesz a jövőben? Nem tudtam, tényleg nem tudtam. Nem tudtam, semmi elképzelésem nem volt. De ekkor ez nagyon jó esőérzés volt nekem, és akkor elkezdtem, mondom. Hát nyilvánvaló, hogy láttak bennem fantáziát, meg azt is látták, hogy egy bizonyos szinten túl már én tényleg komolyan gondoltam azt, amit gondoltam. Azért 25 éves aktív időszakom alatt azért rengeteg mindent átéltem, és voltam 2-3-szor halálközeli állapotban, amit a legrosszabb ellenségemnek sem kívánom, bármint hogyha lenne ellenségem. De hogy senkinek nem kívánom azokat az állapotokat, amiket kényszerű voltam megélni, és átélni. És persze minden egyes beszélgetés alatt, ugye, amikor elmondom az iskolákba is, mármint hogyha kapok rá lehetőséget, mert mostában nem igazán van rá alkalom, mert ugye külön kihangsúlyozták, hogy nekünk nem igazán, már civileknek nem igazán javallott oda bemenni. Szóval, hogy amikor kapok rá lehetőséget, mindig elmondom, hogy mivel jár, meg milyen mélységeket lehet megélni, de hogy ez nekik is, hogy meddig jut el, hováig jut el, mert emlékszem annak idején én is, amikor bejött valaki hozzánk beszélni az életére, akkor sokkal inkább fontosabb volt az a tény, hogy minél hamarabb elslisszanni onnan, és ne kelljen ezt az unalmas beszélgetést meghallgatni. De hál' Istennek nem ezt tapasztalom manapság, hogyha netalántán benn vagyunk, mert nagyon érdeklődőek a srácok, és jó esőérzés az, hogy odafigyelnek, és van kérdésük nekik, amit föl is tesznek, nem szégyelnek föltenni az óra után. És nincs ott az a fejedben, vagy nincs meg az a veszélye most, hogy ezt így fogalmazzam meg, hogy mint ahogy te is, hiába mondták neked, hogy ez csak rosszabb lesz, és rosszabb lesz, te azt gondoltad, hogy te vagy esetleg az orvosi csoda, a kivétel, akivel ez nem így lesz, hogy nincs az meg, hogy elmondod a történetedet, de a hallgatóság ugyanezt fogja gondolni, hogy persze Zoltánnal így történt, de velem ez abszolút nem így lesz. Igen, néha alkalmam nyílik arra, hogy így kisebb bandákba verődve beszélgessünk utána, és akkor mindig meg szoktam kérdezni, hogy ti nem voltatok hasonló rossz helyzetben, nem kerültetek még alkohol hatására, és akkor minden egyes alkalommal elmondják, hogy de ezt és ezt tapasztalták. És akkor mindig meg szoktam kérdezni, hogy nem érzik úgy, hogy ez még elég volt? Mit tudom én, szétcsapta a lábát, és akkor mit tudom én, mi történt vele, aztán azt követően, hogy nem lehetett neki profi karrierje, de fociba.
És hogy akkor még nem igazán veszik komolyan, bár azért sokan elgondolkoznak rajta, hogy lehet benne valami. Mondtad, hogy jártál egészségügyi sétákra, amikor elkerülted a kocsmáknak a környékét. A visszaeséstől nem féltél, vagy milyen érzés volt benned ezzel kapcsolatban, hogy mi van, ha ez újra megtörténik velem? Hát olyan kimondott félelem nem volt bennem, bár azért sóvárgás volt, amikor elmentem, ugye főleg nyáron egy ilyen kerthelyiség előtt, és akkor láttam, hogy ott a vendégek tapogatják a párás üveget, és akkor még szinte éreztem az első kortyi ízét, és ahogy lemegy a torkomon, és szétárad az ereimbe és az újbegyembe éreztem azt a kellemes bizsergést, meg a lábújhegyembe. Szóval volt bennem ez az érzés, de hogy ugyanakkor ugyanúgy eszembe jutott az is, hogy már akkor, ugye, ezt már elmondhatom, már akkor eszembe jutott az is, hogy oké, de hogy utána mi van? Mert hogy én az elsőnél nem tudok megállni. És utána óhatatlanul jön az összes 1000, a többi 1000. Mert számtalanszor csúsztam így bele, hogy mit tudom, egy évig nem szedtem, vagy nem ittam. Mit tudom, én megijedtem, vagy nem is tudom már milyenek hatására. Nem ittam, és akkor mindig meggyőztem magam, hogy hát egy kis körömlak, ez nem árt. Likőr. Ez nem olyan hangos, nem fogják észrevenni. Aztán megittam egyet-kettőt, azt másnap fölébredtem, hát itt semmi bajom nincsen, akkor meggyőztem magam, hogy ma is belefér nyugodtan. És akkor gyorsan megittam, a francban, hát megittam azt a 2, de hát még mindig semmi. Hát igyak még, akkor még iszok is. És nem telt bele egy hét is, már ugyanazon szinten voltam, mint előttem, itt mennyi idővel. És ilyenkor ezt hogy tudtad feldolgozni? Nem gondolkoztam rajta. Később se? Minden egyes alkalommal, amikor benn voltam, ugye elmondta az orvos, hogy nekem nincs más dolgom, csak az, hogyha innen kimegyek, akkor ne ígyak. Oké, de azt hogy? Érted? Ezt itt soha nem kérdezted vissza? Nem. És miért nem vajon? Vagy úgy gondoltad, hogy úgyse egy használható tanácsot fog mondani, hanem olyat, amivel te nem tudsz mit kezdeni? Talán ezért. Bár a kezdetén ugye még említést se tett az anonimokról, azt hiszem a kezdetén. De hát akkor még nagyon gyerek voltam, nagyon fiatal voltam, 10 éves. Szóval, hogy én úgy képzeltem el az alkoholistákat, hogy azok az alkoholisták, akiknek nincs lakásuk, és a padon fetrengenek, meg mit tudom én. De hogy arról megfeledkeztem, hogy előtte való nap mondjuk én is az árokparton fetrengtem biciklivel takarózva. Szóval, igen, túlléptem ezen. És mi az a dolog, amire ez az életszakaszod, ez megtanított saját magadról például, vagy a saját képességeidről? Hát, hogy úgy nem lehet élni. Olyan felfogással, olyan hozzáállással. Nem tudtam fölnőttként élni, talán nagyon sokáig nem tudtam az aktív időszakom alatt. Tulajdonképpen még azon is elgondolkoztam, hogy elég érett voltam ahhoz, hogy én apának mondhassam magam. Azért ez elég megdöbbentő volt számomra. És most így visszagondolva, nagy felelőtlenség volt tőlem. Igen. Ma még van olyan pillanat, amikor azért úgy elgondolkozol rajta, hogy most azért meg lehet engedni magamnak azt, hogy nem tudom, 3 fröccsöt megigyak, vagy nem tudom valamit. Nem. De most ne kérdezz meg, hogy miért. Mármint, hogy mióta nem. De hogy ez már régóta nem szerepel az én megoldásaim között.
sokkal inkább az, hogy telefont ragadok és fölhívom valamelyik társamat, és akkor elmondom neki az én nehézségemet. Sokkal inkább ez működik bennem, mint az, hogy megoldásként akár az alkoholt vagy a gyógyszerhez nyúlja. De egyébként sokáig, amikor a fölépülésem volt, sokáig a gyógyszer utáni vágy az sokkal erősebb volt. Mert ugye amikor elkezdtem nem inni egyik pillanatról a másikra, a gyógyszert is elhagytam. Egyszerűen egyik pillanatról a másikra. És bár azt mondták, hogy nehézségeim lesznek, vagy lehetnek ebből, de nem, azt se vettem persze komolyan. De hogy aztán rá 2 hétre, ahogy ugye elkezdtem a közösségbe járni, utána volt egy olyan 3 napos periódus, amikor elvonási tünetként ugye jelentkeztek a verejtékezés. Hektorszámlíttam a vizet, és a szememet egy percre nem mertem lecsukni, mert addigra már tudtam, hogy ha lecsukom, akkor jön az epilepsziás roham. Szóval már különös képességgel előre tudtam vetíteni, hogy mikor fog elkapni a roham. És azt el akartam kerülni mindenáron, így 3 napig nem mertem lecsukni. Éjjel-nappal nyitva volt a szemem. Csak pillanatokra csuktam le, de abban a pillanatban, hogy lecsuktam, már éreztem, hogy na itt menten rohamom lesz, hogyha lecsukom. És nem mertem lecsukni. És 3 nap után múlt el ez az állapotom, de az kegyetlen volt. Ez nagyon rossz volt. Hát azt nem kívánom senkinek. És hát persze utána megdicsértek, hogy elég hülye vagyok ahhoz, hogy ne kérjem az orvos segítséget. De persze itt is az ego működött, majd én megmutatom izomból. Aztán ugye mondták, hogy ebbe bele is szoktak halni normális körülmények között. Ezek téged egyáltalán nem érintettek? Aztán úgy elgondolkoztatott. És amit kérdeztél, hogy vágyakoztam-e Pia után, eszembe jutott az, hogy annyira nem igazán tudtam még ahhoz sem, még a kezdet-kezdetén igazán fölnőni, hogy ezt komolyan tudatosítsam magamba, hogy én nekem miért is nem szabad inni. Azaz, hogy szabadott inni, csak nem volt ajánlott, hogyha élni akartam. Szóval nem tiltotta senki. Hogy sokáig úgy jártam-keltem a kocsmába, mint hogyha, de hát tényleg jó bejárásom volt. Mit tudom, ilyenkor még a kezdet-kezdetén ilyen alkalmi munkákat vállaltam el, és a munkadóm az a kocsmába múlatta az időt, és hogyha valami gondom, bajom volt, akkor a közeli munkahelyemről beugrottam a kocsmába instrukciókért, és mindig akkor meghívott egy narancsra, vagy egy őszi barackélére, és akkor úgy nem is volt. Szóval akkor valahogy könnyebben el tudtam ezt így viselni. Persze aztán egy kis idővel után, amikor visszagondoltam erre, hogy de miért volt nekem erre szükségem? Hogy miért raktam ki magam fölöslegesen ekkora kockázatos, ekkora rizikóra, hogy miért kellett az oroszlán pajszát rángatnom. Mert hogy ez az volt tulajdonképpen. És szerinted egy család vagy barátok, ők mit tehetnek annak érdekében, hogyha látják egy rokonokon, ismerősökön, barátjukon, hogy elindult ezen az úton, amit te is bejártál, de nyilván nem akarják azt, hogy ugyanebbe az állapotba, vagy ugyanezt átéljék, amit te. Mit lehet ilyenkor tenni? Mert ahogy a te történetedből azt veszem ki, hogy leginkább nyilván annak az adott embernek kell az elhatározása, amit kívülről mi nem tudunk megtenni. Hát olyan nagy ráhatással nem igazán tudtak lenni, mert én minden egyes jó indulatú közeledést is
támadásnak vettem. Majd én tudom mit, meg majd én tudom mennyit, meg hogy mikor, azt is tudom. Szóval engem hagyjon mindenki békén, majd én megoldom. Azt tudom, hogy idejkorán a barátaim azok lefalcoltak mellőlem, kihátráltak, mert egyszerűen azt látták, hogy hiába próbálnak valamilyen hatást gyakorolni rám, nem tudnak. És akkor kiléptek az életemből. Amit így utólag meg is értek, mert hát most miért tették volna fölöslegesen tönkre a saját magukat? Mert azzal, hogy ők én helyettem nem tudnak nem inni. És önmagában az akarat az nem sokat ér. Önmagában az akarat. Rengetegszer akartam én is mindent. Csak nem volt mellettem olyan ember, aki a tapasztalataival tudott volna segíteni. Itt a közösségben ezt megkapom. És ebben van az erő. Meg az összetartás. Tehát igazából az volt a kulcs, hogy olyanokkal találkoztál, akik hasonló, vagy szinte teljesen ugyanazt az életet és megélték. És el tudtam fogadni legfőképp azt, amit ők ugye tapasztaltak, és az életük során átéltek. És elég nyitott is voltam már arra, hogy ezt mindezt magamba engedjem. Mert ugye, mint mondottam, rengetegszer volt úgy, hogy bejöttek a kórházba, és akkor ottan beszéltek nekem, hogy itt ilyen és ilyen mélységeket jártak meg, és akkor hát jó, persze, hát az te vagy, de hát én még olyan messze, olyan mélyen nem vagyok, mert én nekem van hol laknom, van munkám, van családom, neked, te meg már elvesztetted, már lakásod sincsen, hát most akkor miről beszélünk, akkor miért dumálsz nekem, érted? Aztán később ugye, amikor bekerültem, már nem a különbségeket vettem észre, hanem a hasonlóságokat. Hogy egyből már azt tapasztaltam. De ugye el kellett ennek telnie a 25 évnek ahhoz, hogy erre fogékony legyek. És egyébként hogy látod, Magyarországon elég segítséget kapnak az alkoholfüggők? Könnyű ezekhez a közösségekhez bekerülni, mert ahogy te is mondtad... bekerülni nem mármint nem úgy értem, hogy úgy bekerülni, hogy te is említetted, hogy az orvosod az első alkalmakkor meg sem említett, hogy ilyen lehetőség van. Tehát, hogy akinek szintúgy az orvosa mondjuk nem említi meg, ő bárhonnan máshonnan hallhat ilyen lehetőségekről? Hallani hallhat. Barátoktól, ismerősöktől, ne talántán a kezébe akad egy ilyen figyelemfelkeltő telefonszám. Így igen, így tudomást szerezhet róla, de hát a kezelőhelyek sem igazán kliensközpontúak, hogy így mondjam. Szóval nem igazán veszik komolyan ezt a fajta betegséget, az alkoholizmust. Kicsit elbagatelizálják? Ezt te mondtad. Igen, köszönöm. De hát nem veszik komolyan. Nem veszik komolyan. És gyógyszerre próbálnak segítségére sietni az embereknek, ami ugyan az adott időszakban, a kezdeti állapotban ugye az oké. Ugye a tüneteket megszüntessék, megelőzzék a későbbiek folyamán föllépő komolyabb elváltozásokat az agyban, ne talántán a gyógyszerekkel, de hogy az azt követő kezelés is úgy folyik, hogy gyógyszer központú, és nem betegség központú. Tehát, hogy nem arra van a hangsúly, hogy valamit is változtasson az ember az életében, tehát nem küldik tovább, ne talántán a mi közösségünkbe, vagy számtalan 12 lépéses program működik Magyarországon, ami ugye, hogyha kiderül, hogy mi a problémája az embernek, elsődlegesen mi a problémája, akkor nagyon könnyen megoldást is és segítséget is találhat magának. És egyébként hogy látod Magyarországot? Tehát sokan küzdenek alkoholizmussal? Vagy például mióta te bekerültél a közösségbe, azóta te látod, hogy hányan csatlakoztak hozzátok?
Hát láttam azt is, meg azt is láttam, hogy hányan távoztak el, mielőtt bekerültek volna hozzánk. Hányan távoztak el az életből. És ez a legmegdöbbentőbb, hogy be se kerülnek is. Sőt, hát az első élményem is az volt, hogy életem első ilyen országos találkozóján akadtam össze egy olyan emberrel, akivel annak előtte 20 évig egy helyen volt a táborhelyünk, ugye a Zenérő Szökőkút, és ott különféle brigádokra voltunk oszolva. Úgy voltak, akiknek nem volt munkája, voltak, akiknek volt munkája, és külön táborra oszoltunk. Meg voltak külön az egyetemisták. És mindig irigykedve néztük egymást, de ittunk is egymással, persze, meg használtunk is egymással. És egy ilyen találkozó alkalmával futottam össze egy ilyen ivócimborámmal. És marha jó beszélgetést. Az megdöbbentő volt ez a találkozás, de el se tudtam képzelni. És nagyon jó volt látni őt olyan állapotában, mert hogy én nem is úgy ismertem meg őt, mint amilyen képet ott adott magáról, ugye a találkozón. És hát azóta is egy társaságban vagyunk már, mint hogy a közösségen belül. Most te így jelenleg teljesen a helyeden érzed magad? Úgy érzem, igen. Igen, persze. Tehát most nem egy kérdőjel az életed? Nem, úton vagyok. Igen. Egy helyes úton. Talán ez egy megfelelő lezárása ennek a beszélgetésnek, hogy ezt mondod. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és hogy ilyen őszintén elmondtad a te történetedet. Nézőknek, hallgatóknak nyilván köszönöm az itt létét, a figyelmét, és majd várom őket ide-vissza a következő adásunkba, ahol ugyanezt a témát fogjuk majd körbejárni, csak a másik oldalról. Köszönöm a lehetőséget.